Sziasztok, srácok, én Tomi vagyok. Ma azon gondolkoztam, hogy csinálok egy vidit, de ezt egyedül nem tudom megtenni, mivel az lesz a challenge, hogy fogunk játszani. Hogy fogok játszani, de az lesz a challenge, mondtam már, csak leesett a tantusz, hogy kell nyernem egy Viktorit. Na szóval, emlékszitek, hogy mit mondtam nektek? Ki a legjobb barátom? Na hát, köszönjél be! Szevasztok srácok, én vagyok a Stas. Igen, Szeretném, hogy iratkozzatok fel Tomi csatornája. És use code SUN. igen, Super Creator Code SUN, mivel mi szánfanok vagyunk, ugye Tas? Pontosan. Na, szóval, hát, mivel mondtam, hogy egyedül ezt nem tudom megtenni, de itt van velem egy barát. Szóval, hát, ja. Megpróbálunk nyerni a meccset méghozzá a Battle Royale-ba. Igazából most így Ranked Reload-ba én plat vagyok. Már mondtam az előző videómban is. De nem platinum, most platinum? Ranked Reload-ot fogunk menni, hanem Battle Royale-t. És srácok, most Fortnite-os videók leginkább Tassal lesznek, mert na, ő a legjobb barátom világon. Nekem is a Tomi. Nem. Amúgy te is beszélhetsz nyugodtan. Na oké, és Tomi közben rendiz, oké? Oké, redizek. Srácok, Váltatom a skint. légy szíves, iratkozzatok fel, legalább meglegyen az a 50 feliratkozó, mert ha valaki akar játszani velem, akkor 50 feliratkozónál tudok veletek streamelni. Valaki És akar... persze velem. Igen, valaki akar a Tassal játszani, bocsánat, csak itt a szomszéd engedi fel a medencét, mert tudjátok, szerintem tudjátok milyen medencéje van. Ja, hogy. Ja. Hát igen, erről a friendemről beszéltem, még az előző videóban. Azt még nem raktam fel, de ahogy felrakom ezt a videót, holnap már meg tudjátok nézni, azaz hétfőn. Este felé meg tudjátok nézni, olyan este 8 felé. Igaz, világos van, mert óraváltozás volt. Tasi, itt vagy? Igen. Srácok, iratkozzatok fel Tomira, lájkoljatok, és kommenteljetek csupa jó dolgot. És ne felejtjétek, hogy use code SUN. Igen. Most leginkább Tasi fog kommentálni, mert én már elég sokat kommentáltam az évek során. Igen. Srácok, képzeljétek el, ugye mi egy duótárs vagyunk, és a Tomi elgiftelte ez egyik pickaxe-et, és magának is megvette. Szóval ugyanolyan pickaxe-ünk van. Ja. Ma megmutatom nektek milyen pickaxe-em van. Igen. Na srácok, itt már láthatjátok is. Kezdésre elmondom neked, Seaport City-ben vagyunk. Na. Remélem, hogy jó lesz a útunk, és nem lesz rossz. Hát az itt egy csomó loot van, a srácok is meg tudják mondani. Ja, srácok, az a lényeg, hogy aki Fortnite-ozik, az tudta iratkozzon fel, mert lesz sorsolás, hogy ki fog játszani Tomival és velem, és ki nem. Szóval, iratkozzatok fel. Nekem már jó a lootom, Tominek nem tudok milyen lootot. Ja, a srácok Szóval, azok... sima cseszben nyitottam lekát. Az jó. Most éppen is felsőbélezünk. De, Luciot. Tehát, hogyha ránk akartok hallgatni, akkor a Super City a legjobb kezdőhely. Sok a Mati, sok a loot. Igaz, hogy sok az ember, de azokat simán legyen győzni, mert ti prók vagytok. Így csak így gyakorlom, mert már A közben most kicsikét kiégett bennünk a tűz. közben kaptam full damage-et. Közben Tomikám kapott be a damage-et.
Jó, srácok, valaki nem tudná nekem, ez, amivel most célzok. Ez olyan egy inputos fegyverem lett. Meg is tudom mutatni. Aha, ennyi vagy. Meg is tudtam volna nektek mutatni. Ó, nem tudok, váltsam át. És leírjátok a kommentbe, hogy jaj, de inputos vagy be. Én ilyen vagyok, ilyen noob, szóval. Azért néha sikerül. Azért néha olyanokat csinálok ezzel a fegyverrel, hogy még ott azt sem tudja elhinni. Hát jó. Ilyen nézd, de egyet okkoltam. Nem áll. Hát srácok, szerintem ez a videó így el fog tartani egy darabig, szóval most egy kis időre szevasztok. Na srácok, vissza is tértünk, itt vagyunk a Battle Busba. És ugyan kezdünk, ahol előbb. Ja. Igen, ez kicsit rosszul ment, mert nem volt csodálom. Mert Matin se volt. De egyébként szerintem simán legyőztem volna. Srácok, mielőtt mondanánk ránk, hogy kivágjuk a halálokat, hogy most mi victorist, nem. Mi nem vagyunk olyanok, mi illedelmesek vagyunk. Ha sokan láthatjátok, hogy sokan kivágják, hogy tudjátok, hogy ugyanúgy megcsinálják, mintha úgy megöltem egy embert, aztán nem. Ők kivágják azt, mikor meghalnak, szóval mi azt nem csináljuk. Egyébként igen. Most így elején nincs is nagyon. Srácok, ha akarjátok, akkor... Ja, azt már mondtam. Bocsánat, nem mondtam semmit. Ez mi? Aha. Bocsánat, csak a papagáj, tudjátok, a szokásos. Közben én a videót is nézem, szóval bocsánat, sokszor ilyen noob dolgokat fogok csinálni. Na, oda nézek, hogy megy a videó. Tehát amúgy mit tetszel, már hallom, csámcsoksz? Nem látok semmit. Ja, mert ez... Kezdjük úgy. Már megint fordom, hogy csak kapok. I'm dead! Ami azt tetszik Matit, mert alig van. Persze. Köszi. Azért nálad is legyen. Peter Griffin. Csak. Azt hittem, hogy jött egy ember. Ó, miért is jött? Ó. Ok. Szép. Tudom, hogy egyszer mégis ide fel föl. Jaj, bocs! Ó. Azt... Mindegy, ide. Már keresem magamnak. Amúgy valaki nem bírja ezt nézni, akkor tekerje tovább a videót, hát ha nyerünk egy meccset, ugye Tos? Igen, de hát aki igazából akar fejlődni, az ne tekerje tovább. De meg, Úgy nyitottam sem szalsodott. valaki akar a Tostól fejlődni, mert ő is tud. Én majd lehet, mikor így egyedül fogok videózgatni, mert ugye igaz nem mondom ki a Tossal mi van. Igen, azt odaim ellátok, és ezért nem tudok mindig jössz. De hát ez van, ezt kell szeretni.
srácok, szerintem majd ha leszünk ilyen nagy fájtokba, visszajövünk. Addig sziasztok! Na itt vagyunk, srácok. Tarts, mondd el, milyen nagy fájtokba voltunk. Srácok, ilyen backlash-ek voltak rajtunk. Vagy Travis. Volt itt Travis. Óha. Egyébként srácok, van még egy jó ötletem. Hogyha akarjátok igazából átvenni az embereket, akkor változzatok át NPC-vé. Ja. Legyetek És NPC. ezen a területen, itt easy campeljetek úgymond. Járjátok, mint hogyha NPC-k lennétek. Amúgy a Tos el tudja mesélni ezzel álcával mit tudott lehozni. Ez hirtelen Travis Scott. És a lootogatott, előkapott shotgun, headshot, és meg is öltem. Ez még tegnap volt. Nem volt videó. Igen. Nem volt róla videó. Ez még tegnap volt. Halljátok, srácok. Ez olyan volt, hogy Tas előtt jön a Travis Scott. A Tas meg csillesen így rálő egyet. És headshotolja pampol. Pontosan. És nem is tegnap volt, ez még előző seasonben, nem? Nem, mert ez nem lehetett. Ja, tényleg, basszus. Csak leesett a tantus srácok, szokott ilyen lenni. Srácok, egy perc, mindig örökre, nem? Oké. Míg a Tos mindjárt jön, addig én fogom közvetíteni a videót. Ez ugye... Tos, ez mozog, de... Tényleg, bocsánat, csak kontrollerrel kicseréltem. Mm. Tos, ne úgy mozog, mint egy player. Ott egy Goku, Son Goku. Ok. Szép. Ja, srácok, bocsánat, hogy azt mondod, hogy pampol, csak mindig azzal vagyok szokva ezekhez a seasonökhöz. Nem, ezzel a shotgunnal lőtt el, ami most van. Srácok, most átválunk arra a shotgunra, jó? Ezzel a shotgunnal lőtt el a gyereket. Ugye még nagyon szépen tudok vezetni. Ja. Mondjuk én már kifejlett majom vagyok a vezetésben, mert én ugye forzázok, meg GTA-zok, szóval. Nagyon fel volt. Ez ki volt? Én voltam. Ne hozzad rám a szívbolyt azért. Wow. Nem. Srácok, nekünk most az a célunk, hogy rámegyünk a medálosokra. Jelölsz nekem egy Ott a medalos? jelöltem. Ott a jelöltem. Top 30-60 srácok. Elég jól állunk, nem Tas? Hát ja. Szerintem mit fogunk meghalni. Akkor nem menjünk rájuk. De menjünk rájuk. Te tudod, srácok! Ti előre írjátok meg. Tudom. Ja. Ja. Bocsánat, csak a húzat becsapta az ajtót.
Csak a szokásos nálunk. Tumi, inkább bölcsebb lenne, hogyha hátra maradnál, Mondjuk. mert egyből támadnánk. Azok valahol ott hoztak. Ja, csak a medálások, hogyha tudjátok, így vannak a medálások, és hogyha láttok fát, akkor nézzetek fel a fára, mert lehetek a fán is. Igen, egyszer onnan túrtak le engem, és nem figyeltem. Engem a gondol esőziztek. Ott vannak. Egyik tölt. Egy kis baráti szivatás belefért azért. Gyere, itt van! Kocsi. Gyere hányrád, gyere hányrád. Tőle kaptam úgy. Ott, hogyha megöljük a medásokat, ki lesz a izé? A lézerkard, mert mentek a lézerkardra. Enyém. Oké. Tiéd a medál. Vagy tudod, hogy tiéd legyen a lézerkard, és enyém a medál, jó? Oké. Ott még lesz egy mindig fegyver, az a tiéd lehet. Oké. A Jerry truckkal mennek szerintem. Ja. Ott van! Hogyha onnan kilőd, akkor meghalnak faldősbe. Halljanak meg Folden és baszki vánom. Amúgy szedjük! Jó. Kilőttem. Meghaltak! Jó! Srácok! Mondom! Hát a faldősbe. Srácok, mondom! Aki nézi végig ezt a videót, az csak tanulhat tőlünk. Igen, és meghalt faldősbe. Csávónak milyen lootja volt? Ott volt a medál nála? Mert akkor az enyém. És a mitik? Ó, az nem lesz fegyver. De adok egy ilyen epiket. Oké. Akarsz jönni izével? Inkább nem menjünk vele. Ott sem biztonságosabb. Hol az a loot? Várjál. Itt az egyik, és a másik az meg... Másikat azt nem tudom. Van Big Shield ott. Hol az az Nem epic? tudom. Az az epic, az hol van? Azt előtt kijelöltem, ott volt a szemed előtt. Ja, itt van. Hogy miért se kell? Ott vannak a ezért, a medálások. Menjünk rá? Menjünk rá, persze. Ó, leverült a... Látjátok srácok, egyébként ezért nem jó a Jelly truckkal menni. Csak leverült a kontim, amúgy Hogyha hallasz? túl fölmentek, akkor ott meghallgatok valamit. Tosi, Ott csak váltanak. leverült a konti, szóval... Itt vagy? Tos. Tos. Na? Itt vagy? Igen, itt vagyok. Csak leverült a konti. Gyere, ott van. Vigyázz.
Srácok, innentől majd bevágok nektek egy jó kis rappet. De és 500-as minden, Mati. Az jó. Nekem is. Tizen élnek, srácok. Ezt meg kell nyernünk. Tasi, ne bízzel magad? Mondom, meg kell nyernünk. Szép. Menjünk rájuk, hogy minél kevesebb legyen az ember. Jó. Srácok, innentől már kockáztassuk minden léptünket. Igen, és a mostani videóban meg kell nyernünk. Ja. Mit most csinálunk ezt a videót. Srácok, lehet, hogy még fog tartani tovább a videó. De lehet, hogy ez a meccs után, ha megnyerjük, megyünk még egyet, aztán elköszönjük, jó, Tas? Kösz. De csak akkor köszönünk el a következő utáni meccsre, hogy ezt megnyerjük. Ja. Amúgy nem kis pályásak, szóval. Tomi, bírálj! Tomi, gyere! Ezt ki egybe. Jaj, felezlek. Jó. Srácok, látjátok, mit csinálunk? Látja. Itt. De ez a hülye kontroller, srácok, tényleg. Tomi, segít, bírálj! Mini. Määrin ei ole ollut, oli vaan mieleen. Ah! Lapokot, jaj. Srácok, közben a telóm is lemerül, gyorsan ezt a meccset leviszük, aztán megyünk, jó? Mert a telóm le fog merülni, és akkor nem tudjuk tovább csinálni a vidit. Srácok! Idióta lézerkardos! Srácok! Innentől nincs vége. Srácok, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Én Tomi voltam. Tas, köszönj! Buenos dias! Ezt még ne fejezzük be. Ennek még nem volt elég. Sziasztok!